Az Észak-Bükk-lábánál elhelyezkedő Dédes-Tapolcsány a vidék egyik legszebb helyén fekvő település. Kazincbarcikától délnyugatra, Ózdtól délkeletre fekszik. A térség a Bükki Nemzeti Park közvetlen közelében található, és hozzá tartozik a Lázbérci tó tájvédelmi körzete. Dédes-Tapolcsányt a környező hegyek megvédik az időjárás viszontagságaitól. Területén halad át a Bán-patak. A község nem csak mészkőlelőhelyéről, hanem kultúrtörténeti emlékéről, vármaradványairól is híres. Látogasson el ön is a festői szépségű Dédes-Tapolcsányba, élvezze az ózondús levegőt, gyönyörködjön a középkori templomokban, a civilizáció által érintetlen horgászparadicsomban. Figyelmét ne kerüljék el a századfordulón épült falusi házak muskátlis ablakai.